fogja az ogre, beültet egy ilyen, hát, már nem szék, de még nem fotel, 500-szor beszél az így. Ja, annyi mozgásterem maradt, hogy pislogni tudtam. Azért nálam az már pánik. Még egy nagy szíjjal összehúzta mind az 500-at, azt mondja, mindjárt jövök, most már nem menjél sehova. Egyszer csak két oldalt így feszül a gumikötél, pislogok. Hát kapaszkodtam, meg izgultam bal, meg jobb szemmel, ezek lettek a lehetőségek. Mondom, mielőtt én itt elsülnék, nyakból így hátrafordultam a csávóhoz, mondom, majd annyit tegyél már. Mondat közbe. Kilőtt az égbe, vagy hát szerinte a gecibe. 31 seconds and we're going for auto sequence start. T-minus 10 seconds. Ez nobody hősök, de panaszkodj! Ez harcunkkal kapaszkodj! Ez nobody hősök, de panaszkodj! Ez harcunkkal kapaszkodj! Kapaszkodj! Hősök! Megmarjuk a s***at, most bejövünk bátran, adok azt a lapokat. Hé, kölyök, annyit pörög, amennyit bírsz. Ma a hangulatért felelős az Andró meg a Pixel, ez fix. Mint a trendy fixi Kero, ha ilyenet nincs a sajod, azt mondja, hogy hello, ez visz. Mint egy pesti esti sorozat, betűs, de szó fel, jegyezd meg a sorokat. Jegyezd meg a sorokat, jegyezd meg a sorokat. Ez harcunkkal kapaszkodj! Ez nobody hősök, de panaszkodj! Ez harcunkkal kapaszkodj! Ez nobody hősök, de panaszkodj! Ez harcunkkal kapaszkodj! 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 És a no party, low budget a stíló, ha fair, no money. Ment a motherfucker, most az adogató. Itt a vírus hordozó, hip-hop szadomazó. Idegbeteg szakavató, szó szabó. Kaparod, amit szól, ha nem takarodó. Jó, a nyelvem a rímeket vesztálja. Mindenki ezt várja, mindenki ezt vágja.